Megbeszéljük. Bolgár György és a hallgatók műsora. A műsor telefonszámai 061-387-84-52 és 061-387-84-53. A vonalban pedig Molnár Zsolt, az MSZP elnökségi tagja, a Demokratikus Ellenzék kampányának vezetője. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok önnek és a kedves hallgatóknak is! És ha megengedi, néhány kampánnyal kapcsolatos kérdést teszek föl önnek. Például az egyik személyes, de aztán kiderült a tegnapi műsorból, hogy nem, természetesen nem csak személyes. Az én postaládámba tegnap dobták be azt a szórólapot, aminek egyik oldalán a kerületi jelölt olvasható és néhány ígéret, a másik pedig, másik oldalon pedig Mesterházy Attila, ott a 8 pontot sorolják föl, és az van a szórólapon, hogy az én szavazatom a Mi Hazánk tüntetés, szabad sajtót március 15-e 15 óra, de tegnap 19-e volt, és ettől nekem rossz sejtéseim támadtak, hogy lehet, hogy valakik valahol elszabotálják például ezeknek a szórólapoknak a kikézbesítését. Hallott már ilyen panaszt? Hallottam, természetesen nem ön az egyetlen. Ezek a kérdések bennem is fölmerültek. Sajnos mi erre nem tudjuk a választ. A terjesztéssel kapcsolatosan időben a munkatársak megtették, ami szükséges volt. Nem tudjuk az okát. Természetesen kutatni, keresni fogjuk. Jelen pillanatban nem tudjuk. Na de egy dologért biztos önök is felelősek, és nyilván vállalja is, sőt el is magyarázza nekem. Mostanában az elmúlt napokban kezdtek megjelenni itt-ott kisebb-nagyobb plakátokkal demokratikus ellenzéki jelölteket népszerűsítendő, és ott van mindegyiken, hogy összefogás 2014, ami nagyon jól hangzik, még azt is mondanám, hogy a híveik számára egyértelműen érthető. De vajon nem zavarják-e meg, akár még a híveik egy részét is, hát még a bizonytalanokat ezzel az összefogás jelszóval, hiszen most már tudjuk, hogy a szavazólapokon ott lesz az országos listát állító pártok között 17-ként éppen a Demokratikus Ellenzék pártja jelölt egy összefogás nevű párt. Nagyon szerencsésen alakult ez a sorsolás, hiszen így éles lesz a kontraszt. Egyik helyen lehet látni az öt demokratikus párt logóját, amelyek nagyon jól beazonosíthatóvá teszik mindenki számára, minden kedves választó számára, hogy miről is van szó. És mellette ott lesz egy teljesen más név által, a Szepesi Zsolt és társai által vezetett lista, azon nem lesz olyan választó, azt összekeveri. De értve a kérdést, természetesen az utolsó két hétben az első terveink szerint is, ugye a januári kampányterv szerint is az volt, hogy az utolsó két hétben, ami ugye most fog kezdődni, már a szavazólap minták, és már az az öt logó lesz tanítva a kedves választóknak, hogy nehogy így megtéveljenek, és véletlenül Szepesi Zsoltra szavazzanak, ami azért nem tűnik, lássuk be, valószínűnek. Tehát nagyon őszintén itt megtisztelő, hogy én nem egy személyben vezetem a kampányt, hanem négy kitűnő társammal. Karácsony Gergely és Szigetvári Viktor is többször lenyilatkozta, hogy az áll problémának látja, sőt Molnár Csaba is ezt a kérdést. De hogy biztos legyen, hogy ne áll probléma legyen, szavazólap mintákkal lesznek olyan új óriás plakátok, ahol már a szavazólapot bemutató öt logó, és hogy hova kell tenni az X-et. Azt gondolom, hogy nem lesz olyan választópolgár, aki leszeretné váltani a mai kormányzatot, és véletlenül rossz erre szavazni. Nem Skype-on beszélünk, úgyhogy nem látom önt, de tegye a szívére a kezét. Nem találkozott olyan emberrel még különböző fórumokon, aki azt mondta, hogy én igenis az összefogásra fogok szavazni, és valóban így is gondolta? Természetesen, csak ugye az összefogáson ezt az öt pártot értik. És ilyen értelemben, miután a nép elnevezett minket, talán legmarkánsabban október 23-án, de azóta is előtte is, hogy hát össze kell fogni mindenkinek, aki kormányváltást akar. Ezért ők az összefogásra fognak szavazni, ami ezt az öt logót fogja jelenteni, és az öt párti szövetséget, amelyet Mesterházy Attila vezet, és mindjárt ott következik Bajnai Gordon, majd Gyurcsány Ferenc, Szabó Tíme, a Fodor Gábor, tehát én azon, hogy nagyon egyértelmű lesz, hogy kire és hogyan kell szavazni. Akkor nézzük ezt az utolsó két hetet. Nagyon rövid idő, és nagyon markáns, nagyon dinamikus kampányt kell folytatniuk ahhoz, hogy eljussanak lehetőleg mindenkihez. Mennyire lesz erre helyük, terepük, mennyi plakát helyük, vagy esetleg újfajta formákat vetnek be a létezőkön kívül, persze, mert az internet létezik, Facebook létezik, de ezeken kívül olyan emberekhez el tudnak-e jutni, akik nem törődnek a politikával, nem nagyon figyelnek, lehet, hogy az utolsó két hétben azért fölemelik a fejüket, és
kinéznek a fejükből, hogy valamit észrevegyenek abból, hogy mi is történik, érdemes elmenni választani. El tudnak-e jutni hozzájuk, és csak a bizonytalan politika iránt nem érdeklődő tömeghez mennek, vagy arra is gondolnak, hogy de a saját híveink körében is kellene kampányolnunk, hogy ők ne veszítsék el a reményt. Is-is, az a helyes. Egész biztos, hogy óriás plakáttal és szórólappal a saját hívekhez lehet eljutni. Óriás plakáttal, szórólappal, rádió és tévéinterjúval kevésbé lehet a bizonytalanokat megszólítani. Oda valóban az internet, de legfőképpen az emberek és a háztartások közötti kommunikáció a legjobb, amikor aktivistáink kevésbé látványosan, hiszen azok nem 4 méterszer 10 méteres óriás plakátokon zajlanak, meg nem transzparensekkel, meg nem tüntetéseken, hanem lépcsőházról lépcsőházra, kapuajról kapuajra, munkaközösségről, baráti közösségről járva, emberről emberre próbálják meggyőzni és teszik a dolgukat. Azt gondolom kevésbé látványos, de a bizonytalan szavazókhoz ez juthat el. Őket óriás plakátokkal nem lehet megszólítani, és a plakátháborút nem fogjuk tudni megnyerni, ezt tudtuk, amikor ezek a törvények megszülettek. Szerintem nincs olyan demokratikus érzelmi választó, aki azt gondolta, hogy a kormánypártokkal ezen a területen tartani fogjuk a lépést. Van ehhez elég emberük? Mert ez ember kérdése. Ha 1000 emberük van, akkor nincs, ha 10 000, akkor talán van. Sajnos ez több kell, mint 10 000. Én nagyon hiszek benne, hogy napról napra, hétről hétről többen lettünk. Nehéz ezt mérni, április 6-án lehet majd látni, hogy mennyi háztartásba jutottunk el. Azt gondolom, hogy az utca hangulata az teljesen más tükröz, mint amit egyébként a közvéleménykutatásunk. Akkor még egy utolsó kérdés, a tegnapi Magyar Nemzet címoldalán kezdődött egy hosszú tudósítás azzal a címmel, hogy ismét akcióban Ron Werber újabb gyűlöletkampányt indít a baloldali ellenzék. Eddig csupán óriás plakátokon igyekeztek a kormányt rossz színben feltüntetni, ez nekem fel se tűnt mellesleg. Ezután viszont már országszerte a fideszes egyéni jelöltekre koncentrálnak. Na, milyen negatív kampány lesz itt az utolsó 2 hétben? Hát önöktől mindenki telik, bezzeg a Fidesz tényleg olyan civilizált módon dicsérte önöket, hogy le a kalappal. Hát sajnos egyelő negatív kampány kizárólag a kormánypártok részéről volt érdemben. Természetesen kritikai kampány, ami szembesítés kormányzati hibákról szólt, ilyen volt. Pártelnök, miniszterelnök előtt elmondta, hogy nincs döntés az ilyen típusú kritikai negatív elemekről. Ron Werber több mint egy éve, lassan másfél éve itt dolgozik, az elnök úrnak és a pártnak is tanácsokat ad. Egyben biztos vagyok, gyűlöletkampány, személyeket lejárató kampány nem helyes, ilyen ez kontraproduktív is, nem ezt hat a választókra, választók megnyugvást szeretnének, de ettől függetlenül, kíméletlenül a hibákat be kell mutatni, de csak azokat, amelyek politikai tevékenységhez kötődnek, és nem az ember magánszférájához. De ez egy új típusú kampány lesz az eddigiekhez képest? Elnök úr elmondta, hogy ebben még nincsen döntés, én tartom magamat ahhoz, hogy mi helyes lesz, abban a pillanatban el fogjuk mondani. De önök már csak meg kellett, hogy hozzák a döntést, nem? Hiszen... Elnök úr egyértelműen nyilatkozott tegnap, hogy nincs ilyen döntés. Uh-huh. Ezek szerint még vitatkoznak rajta? Én azt mondom, amit a közös miniszterelnök és a szocialista párt elnöke mondott, nincs ilyen döntés. Ez nagyon fegyelmezett nyilatkozat, ez kétségtelen. Csak azt szeretném tudni, és ne mondjon többet, hogy a mostanihoz képest lesz-e változás az utolsó 2 hétben, mert ön is az utolsó 2 hétre helyezte a hangsúlyt. Annyiban lehet változás, hogy nyilván a jelöltek személye fölértékelődik, hiszen mégiscsak a 106 egyéni választókörzetben egyénekre szavaznak, azonban hangsúlyozom, egyrészt nincsen ilyen döntés, másrésztről olyan negatív kampány, ami gyűlöletkampány lenne, ilyenek nem szabad lennie. Olyan, ami kritikai, politikai teljesítményeket bírálján lehet, erről fogunk majd dönteni a szövetségesek itt közösen, valamint a szocialista párt. Köszönöm szépen, Molnár Zsolt, az MSZP elnökségi tagja, a demokratikus ellenzéki kampány egyik vezetője. Viszont hallásra! Köszönöm szépen, viszont hallásra!